jaj, gurult a hölgyen át, okozott nagy galibá, mert két macskó megtalálta, mind a kettő megkívánta. Húzták, vonták, taszajtották, elosztani mégsem tudták, rúgulja a lába, átjön a baj okára. Ravasz mosolyt csillan szemét, ha nem meg, elosztom én. Csupa állatos történetet hallhatott a zsűri és a közönség múlt pénteken a Pöttömke óvoda házi vers és verses mesemondó versenyén, melyet az Állatok Világnapjához kapcsolódva szerveztek meg. Ezzel is próbálják az állatok szeretetére nevelni a legkisebbeket. A házi vers és verses mesemondó versenyünket az Állatok Világnapja alkalmából rendezzük. Itt szeretnénk felhívni a figyelmet az állatok szeretetére, védelmére és gondozására. Szeretnénk a gyermekekhez közelebb hozni a versek szeretetét is, és ezáltal verbális képességük is fejlődik. A gyerekekkel közösen választjuk ki a verseket. Első körben a családra bízik a választást, hogy van esetleg olyan vers, amelyet nagyon szeretnek a gyerekek, és mi azt szívesen vesszük. Viszont ha nincs, akkor mi is segítünk ebben, és próbálunk olyan verset választani, ami egy kicsit a gyerekek személyiségéhez is közel áll. Akár sziget fájajat, szép-szép versenyt tartanak, ott vonul fel minden csika, az útmenti partajat. Éljek, éljek minden szépség, ott feszül egy sámjajta. Vers kategóriában első helyezett lett Fükő Szófia, második helyen végzett Tilicki Melani, harmadik lett Varga Viktor Gábor, külön díjas lett Kedves Eszter. Verses mese kategóriában első helyezett lett Orbán Bendegúz, második helyen végzett Kriston Luca, harmadik lett Vermes Ágnes, és külön díjas lett Vaspoton László. A dobogósok képviselik majd az óvodát az október 15-i járási versenyen.